Balassi Bálint az Szent Háromságnak első személye. Az Palatics nótájára. Hangsúlyos, tizenegy szótagos, bokorrémes vers. Az Szent Háromságnak első személye, Atya Isten dicsőséges felsége. Mind ez széles világnak teremtője, tekints reám ilyen veszett szegényre. Mencs és vezes ki, uram, az sok vészből. Viselj gondot rólam, te árvát felül. Ne szakadjak el tőled, Istenem től. Segély, kiáltok csak hozzád egyedül. Veszett fejemnek, mert oly állapatja, Mint hajónak, kit elvert tengerhabja nincs senki vezére, kormántartója. Az sok vész közt csak az te kezed ója. Reménytelen mindeneknél életem. Látván vesztem, örül sok ellenségem. Csóválván fejeket csúfolnak engem. Barátim is, mind idegenek tőlem. Gondod nincs rám, mert mindenik azt tudja, hogy eddig is éltem kiki csodája. Ennek úgy mond, mely veszett állapotja, lehetetlen, hogy senki szabadítsa. De mind ennyi sok háborúimban is érzi lelkem, hogy reménység kívül is, csudaképpen még kimentesz végre is. Noha nem látom most egy cseppmódját is. Azért ez lelkem érzette sok jódot, ne halogasd megszabadításodot, mert ha elvészek is, uram, mi hasznod? Azzal ugyan nem öregbül hatalmad. De ha megmentesz, ez jók következnek. Egyik ez, hogy mind holtomig dicsérlek, másik meg ez, hogy azok is megtérnek kik segedelmedről kétségben estek. Terjeszt kihát fényes orcád világát, szárazd azzal szemeim nedves voltát, mert csak te fényed siralmat szárazthat, búból menthet, jóra mindent fordíthat. Nabukodonozort hét esztendőre, vivéd ismét királyi felségére megszámván, szemedet vetét szegényre, azért tekints reám is így veszetre. Kiért vélem együtt földi kerekség, dicsér téged, ó mennyei nagy felség! Veszendőnek ki vagy igaz segítség, dicsőségeddel rakva mind, föld s mind ég.